Sziasztok! Szeretném nektek megmutatni, hogy mi milyen speciális munkákon dolgozunk is, mert elég sokféle fajta bozótírtást csinálunk. Most éppen fönt a képen látjátok, megpróbálok ráközelíteni egy kicsit. Éppen Kövesi Péter barátom az Energreen bozótírtó gépével, távvezérlésű bozótírtó gépével éppen a szőlő darálja. Hát ami már nem is mondható szőlőnek, inkább egy 30 éve elhanyagolt területnek. És ugye ennek az egésznek az a sajátossága, hogy ebben benne van a drót, benne van az oszlop, benne van mindenfajta meglepetés, és Isten igazából úgy csináljuk, hogy van itt egy földmunkagépünk. Ezeket az adatokat nem sokára el fogom nektek mondani, hogy melyiknek milyen paraméterei vannak. Van egy földmunkagépünk, ami van egy csipegetőolló, amit favágásra és egyéb dolgokra használunk. Azzal fogjuk, kiszedjük az oszlopokat, kihúzzuk a drótot. Van egy speciális, saját magunk által készített hidraulikus drótcsévélő eszközünk. Kiszedjük a földmunkagéppel az oszlopot, leszedjük róla a drótot, összesodorjuk a drótot egy egészé, és utána mindjárt megmutatom, milyen kupacot csinálunk belőle. Amikor meg kijött a drót, akkor a Peti ilyen területet csinál, abból a területből, amit itt láttok. Ahova most rá fogok nagyítani, ebből a bozótos területből ez a szuperplac jön létre. És amikor a csévélővel feltekerjük a drótot, akkor nagyjából mutatom nektek, ilyen kupacokat fogunk létrehozni. És ezeket majd könnyen el tudja szállítani a tulajdonos, vagy szállítatni. Tehát végeztünk a mai munkával, és itt nem maival hazudnék, ez egy ilyen 2 napos történet volt. Ugye a videó elején már mutattam a területet, ahol a Péter a bozótírtógépével dolgozott, az ott fönt volt. Tök jól néz ki szerintem, ez egy ilyen jó 3000 négyzetméteres terület, ahol benne volt a szőlőtám, benne volt a betontám, benne volt a drót, benne volt a szőlő nyomokban, és irdatlan mennyiségű elvadult szeder, elvadult málna. A feladat az volt, hogy ki kell tisztítani a területet. Amit mi használtunk, az videó elején elmondva, ugye, egy robotgépet használtunk, egy földmunkagépet használtunk. Gyors kis bemutató, nem teszt, csak bemutató, hogy mi mikkel dolgozunk. Ha valaki esetleg nézi ezt a videót, olyan, aki nem a technika miatt nézi, vagy azért, mert tök jóképű vagyok, és tetszek neki, hanem azért, vagy a Péter tök jóképű, és tetszik neki, mert amúgy Kövesi Peti van a kamera mögött, megint ő az én szuper társam és operatőröm. Tehát, hogyha valaki érdekel az, hogy mi mikkel dolgozunk, akkor most csak így gyorsan elmondom, lesz majd mindenről egy ilyen átfogó teszt. A Feriről, az én robotomról amúgy már, amire ez a videó felmegy, arra már fent lesz az új Feri teszt videónk is a YouTube csatornánkon. Tehát, amit most mi használtunk, Hyundai földmunkagép, 1,9 tonna körüli gép, semmi extra nincsen, ez egy normális földmunkagép, annyi a története neki, hogy mi nem földásásra használjuk, árokásásra, meg egyéb ilyen dolgokra, hanem mi beszereztünk ehhez egy úgynevezett favágó ollót, nem is tudom, mi ennek a pontos magyar megfelelője, hívjuk facsipesznek, az tök jól hangzik, és Isten igazából a történet arról szól, van benne egy hidraulikus munkahenger, van benne egy hardox vágóél, Isten igazából amikor a hidraulika munkahenger összehúzódik, akkor neki nyomja a fát ennek az élnek, elvágja, tartja, félreteszi. Amúgy mi úgy is dolgozunk vele most jelen helyzetben,
hogy ezt a vágóélet kiszedem, amikor már nem kell a fákat csipegetnem, akkor marad kvázi egy fogó, és azzal a fogóval szedegetjük ki ezeket az oszlopokat, amiket itt láttok ilyen kupacokban, és akkor szépen arrébb tesszük vele. Isten igazából ennyi a földmunkagépes történetünk. Térjünk át a robotgépre, mert mindig a robotgép a legizgalmasabb történet. Ez a gép egy Energreen gyártmányú Robogreen Evo névre hallgató kis szuperspeciál. Éppen dolgozom már ezen a munkán. Szerintem marha jó kis gép, ugye nyilván nekem Ferri a first, ez ilyen hülye hangzik, de tényleg. Attól függetlenül azt kell, hogy mondjam, egy tökéletes kis gép ez is. Paraméterei gyorsan átfutva, műszaki adatok, 40 lóerős gépről beszélünk, hasonló hidraulika áram mennyiségről beszélünk, mint a Ferri teszt videóban elhangzott számokról. Gyakorlatilag szinte minden ugyanaz, az egyik pofásabb, a másik nem, talán itt a külcsínyben van egy kis eltérés. Ezen annyit tudni kell, hogy most le van csukódva a klapni, de nem probléma, egy fix késes rotor van, ugye az enyémben mondtam, a 360-as lengőkalapácsok vannak, ezen fix kések vannak, nagyon meg vagyok ezzel is elégedve, meg vagyok elégedve az enyémmel is, nagyon várom már, hogy az új Ferri videót, amikor csináljuk az új teszt videót Olaszországban, hogy milyen lesz majd az a gép, hogy mennyivel tud többet, de őszinte leszek veletek, ez egy tökéletes gép, tehát röviden, majd erről is lesz egy hosszabb, átfogóbb teszt, ahol megmutatom, dolgozok vele, és megmutatom, hogy milyen is valójában a kütyű. Van egy-két ilyen csinibb dolog rajt, de amúgy alapvetően ugyanaz. Tehát erre ez a videó ez valójában ennyiről szólt, hogy megmutassam nektek, hogy ezt a közel 3000 négyzetmétert mi 2 nap alatt oszlopkihordással, drótleszedéssel, mulcsozással, mindennel együtt, mivel csináltuk. Ez a 2 eszközünk volt, ami rendelkezésünkre állt, úgyhogy jönnek az új videók, ez is megy föl szépen a YouTube csatornánkra, kövessetek minket a Facebookon, a YouTube-on nagyon fontos, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, bármilyen kérdésetek van, akár bozótiltással kapcsolatban, szeretnétek velünk dolgoztatni, vagy csak néznétek a géptesztjeinket, az egyéb videóinkat, akkor mindenképpen a YouTube-on kövessetek, kommenteljetek, tegyetek föl kérdést, hívjatok minket, és ne felejtsétek, hogy bozótiltás másképp.